Sziasztok srácok! A mai videóban Spike-ot pusoljuk. Mehet? Indítsuk! A mai videóban 500-ra pusolni fogunk, vagyis inkább 400-ra, és majd fogok felvenni ebbe egy második részt, ahol 500-ra fel fogjuk venni. Az még a mai nap folyamán lesz. Kezdjünk is bele. Hát itt egy nani, azt megöljük Gigi-be. Azért is. Inkább kikapcsolom a kamerám, mert nem tudom, ez a meccs után ki fogom kapcsolni. Nem tudom, most idegesít. Na, akkor. Jó, mindjárt van egy power cube-unk. De már hogy ezzel kis izéje maradt HP-je. Fél fogadnyukat leszünk, mert ezt tudtam. Azt hittem, hogy... Mit akarsz? Mit akar? Na, jöttök, mert ez így itt. Akkor most nem fogtok látni. Jó. Akkor... így betesszük. 700 kupa mindjárt megvan. Ja, már megvolt. Ja, mindegy. Ez az. Jöhet a második meccsünk. Gyere! Pop! Hopp! Tívelek. Mi van, te kis kő? Mindjárt megvan 400, ez az. És mindjárt visszajönnek a ládák 2 nap múlva, ez az. Megvan a 20-as, összetétült a képernyőm. Picit felveszünk. Nem annyira, de ennyire. Jó. Kit fejleszünk fel? De most Dagot akarom, szóval nem fog fejleszteni. Míg Dagnak nem lesz még 1000 coin és 400 powerpoint. Még a persze meg tudom csinálni. 24-est ír 1000 powerpoint és 30-nál 1000 coin. És meg lesz 11-es, meg 11-es, 11-es, ez a Dagom, második 11-esem lesz. Marcinak már van 2, most a harmadikra gyűjt, de nem baj. Ez az. Jó, szerintem mégse Spike-ot pusoljuk.
Egyenlioka. Oh. Nem gondolnak fogyatékosok. Mész onnan! Nem mész oda. Mondta, hogy ide jöhettek ki. Kutusz. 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 Te kutusz. Szemlát lesz. Boldog a szívem, velem van a mennya, az ő kegyelme nem boldogító. Nem boldog a szívem, nincs velem a mennya, az ő kegyelme nem boldogító. Boldog a szívem, nincs velem a mennya, az ő kegyelme oly boldogító. Boldog a szívem, nincs velem a mennya, az ő kegyelme nem boldogító. Boldog a szívem, nincs velem a mennya, az ő kegyelme nem boldogító. Boldog a szívem, nincs velem a mennya, az ő kegyelme nem boldogító. Boldog a szívem, nincs velem a mennya, az ő kegyelme boldogító. Boldog a szívem, nincs velem a mennya, az ő kegyelme nem boldogító. Boldog a szívem, nincs velem a mennya, az ő... De béna. Yes! Baby shark tu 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 tu, baby shark tu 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 tu. Ez a világ legrosszabb zenéje. Ez a világ legrosszabb zenéje. Ez világ a legrosszabb éje. Oh, shit. Na, akkor még szerintem egy jó 3 percet videózok, aztán leteszem, vagy nem tudom. Még egy picit pusolunk, 7-20-ra utána leteszem. Zenéje, ez a világ legrosszabb zenéje. Baby, baby, most koncentrálok. Az éneklésre szoktam koncentrálni, figyelj. Bári, óriás. Ez az, hogy van szuper. Szevasz. Yeah, baby. Ez az. Szerintem nem tudom, hogy itt van valaki. Nem.
Na jó. Várjál, hogy nézem meg, hogy Marci, vagy ő már hanyas. Mindig egyes, he már. A zsebi mindig egyes. Ő? Bronz egy, még nem is játszott, kb. Csak egy meccsen. Gandalf. Marci nagyon le van maradva. Most ő van egy Silver 3-as lett, egy Silver. Szegény nagyon le van maradva. Karakternél kevesebben, mint nekem. Tőke, Péter, 11.294, meg 3 napja már nem játszom. És baj, hogy nem játszik, mert nem lehet idegesíteni. Viktor, érted? Itt a Viktor, Viktor. Kudlud Viktor, Viktor 2, Viktor 2, Viktor 2. Fun Viktor, Girls Kings. Az a meccs is utána. Utolsó meccs következik. Ezt megnyerjük, akkor mindenkinek fel kell iratkozni, aki nézi a csatornámat. Mindenkinek. De ha csak első leszek, akkor. Ha megnyerem, csak akkor. Óhe. Fun Viktor, tőke. Ó, jó, nem kell senkinek. Jó. Én Milán Game voltam. Sziasztok! Ja, és aki még nem iratkozott fel a csatornámra, azt tegye meg. Én Milán voltam. Sziasztok!